Nem az út hív, nem a motor, hanem valami sokkal régebbi. Valami, ami már gyerekkorban elkezdődött. A csendek, a kimondatlan szavak. Azok a pillanatok, amikor egy gyerek csak figyel és nem érti. Miért fáj az, ami nem hangos? Csak hiányzik. Van, amit senki nem tanít meg túlélni. Egy tekintet, ami hidegebb volt, mint kellett volna. Egy mondat, ami sosem hangzott el. Egy ajtó, ami túl hangosan csukódott be mögötted. És ezek a dolgok nem tűnnek nagyobbnak egy emléknél, de belül falakat építenek. Felnősz, de közben valami benned ott marad gyereknek. És ez a gyerek nem felejt, csak megtanul csendben élni. Aztán jön a motor, és először érzed, hogy valami nem kérdez, nem ítél, nem kér számon semmit, csak visz. A szél letépi rólad a zajt. A motor hangja elnyomja a fejedben azt a sok gondolatot, amit évekig nem tudtál elhallgattatni. De az út nem csak gyógyít, az út próbára is tesz. Mert nem csak a kilométerekkel küzdünk, hanem a kísértéssel is. Azokkal a pillanatokkal, amikor visszahúzna minden, a régi minták, a rossz döntések. Az a hang, ami azt mondja, add fel, könnyebb lenne. És küzdünk a démonainkkal is. Azokkal, amiket senki nem lát, amik nem kívül vannak, hanem belül, a múltból jönnek, a félelmekből, a veszteségekből, az elfojtott dühből. És minden kanyar egy harc, nem a tájjal, nem az úttal, hanem önmagaddal. Van, amikor esőben megyek, és az eső nem ellenség, csak tükröz. Őszintén megmutat mindent, amit belül hordozok. Van, amikor megállok egy hegy tetején, és érzem, hogy minden, amit elvesztettem, valahol még mindig bennem él. És minden, amit sosem kaptam meg, még mindig hiányzik. De már nem ordít, csak ott van, csendben, és megtanulok együtt élni vele. A motoros nem azért megy, mert erős, hanem mert minden indulás egy újabb küzdelem. Egy újabb próbálkozás, hogy ne ugyanazok legyünk, mint tegnap. És minden kilométer egy kicsit könnyebb. Nem azért, mert eltűnik a fájdalom, hanem mert megtanuljuk cipelni. Aztán egyszer csak rájössz. Nem menekülsz, hanem harcolsz. Minden úttal, minden kanyarral, minden lélegzettel. És talán egyszer eljön az a pillanat, amikor a démonok eltűnnek, és már nem ők vezetnek, hanem te. És akkor először nem az út visz téged, hanem te viszed magaddal az utat. És ez már nem menekülés, ez már szabadság. Ez már szabadság.